Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, köszönöm a meghívást. Srdečne zdravím všetkých, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Nem szeretnék csalódást okozni senkinek, de el kell mondanom itt rögtön az elején, hogy én nem fogok a termékekről beszélni. Nechcem nikoho sklamať, ale musím hneď na začiatku povedať, že nebudem hovoriť o produktoch. Én arról fogok beszélni, hogy juthat mindenki ingyen termékhez. Ja budem hovoriť o tom, ako sa môže každý dostať zadarmo k produktom. Illetve hogy csinálhat saját egészségéből plusz bevételt. Prípadne, ako môže každý zo svojho zdravia si zarobiť navyše. 7 évvel ezelőtt kezdtem el inni a morinzit. Pred 7 rokmi som začal piť morinzy. Ugye minden nap egy üveggel. Každý deň jednu fľašu. Ki lehet számolni, hogy ez mennyibe kerül havonta. Dá sa to samozrejme vypočítať, koľko do toho človek investuje za mesiac. De nyilvánvalóan előtte felépítettünk egy üzletet, miután ezt megengedhettem magamnak. Samozrejme, predtým som vybudoval nejaký ten biznis, aby som si toto mohol dovoliť. Tehát, hogyha sem más célod nincs, csak hogy több terméket vehess meg, Ak nemáte žiaden iný cieľ, len to, že aby ste si mohli nakúpiť viacej produktov, akkor lehetőséged van arra, hogy egy üzletet építs. tak máš samozrejme možnosť aj na to, aby ste si vybudovali svoj vlastný biznis. Lehet, hogy azt gondolod, hogy hát túl öreg vagy ehhez már. Možno si myslíte, že ste príliš starí na toto? El kell mondjam, hogy nem. Musím povedať, že nie. Elmesélek neked egy rövid történetet. Porozprávam vám krátky príbeh. Néhány évvel ezelőtt meghívtak Manilába, a Fülöp-szigetekre. Pred pár rokmi ma pozvali do Manily, na Filipíny. A DXN Fülöp-szigetek 20. születésnapjára. Na 20. výročie vzniku DXN na Filipínach. Egy sportcsarnokban volt több ezer ember. Bolo tam niekoľko tisíc účastníkov v športovom stredisku. És a mellettem lévő széken az az üzletépítő ült, aki elkezdte Fülöp-szigeteken ezt az üzletet. A vedľa mňa na stoličke sedel práve kolega, ktorý začal DXN propagovať na Filipínach. 20 évvel ezelőtt. 20 rokov dozadu. Ez az illető akkor elmúlt 80 éves. Vtedy mal viac než 80. Tehát amikor elkezdte a DXN üzletet, akkor elmúlt 60 éves. Čiže keď začal budovať svoj DXN biznis, mal 60. Tehát ez nem a kortól függ. Takže nie je to závislé od veku. Úgyhogy most néhány gondolat erejéig szeretném elmondani nektek, hogy tudjátok ezt az üzletet kényelmesen, hatékonyan felépíteni. Takže pár slovami vám chcem priblížiť, ako takýto biznis viete efektívne vybudovať, vytvoriť a rozširovať. Az első legfontosabb dolog az, hogy szeressétek csinálni. V prvom rade musíte milovať to, čo robíte. Ez a legfontosabb. To je najdôležitejšie. A jó hír az, hogy nincs szabály. Dobrá správa je to, že nie sú tam žiadne obmedzenia. A DXN az egy valós üzlet. DXN je skutočný biznis. Nem kell mellé beszélni. Treba byť priamy a netreba hovoriť vedľajšie nejaké veci. Elég csak, hogyha önmagunkat adjuk. Stačí, keď predávame alebo odovzdávame sami seba. Nagyon sokan fogyasztják a DXN termékeit. Veľa ľudí používa produkty DXN, de nagyon kevesen építik az üzletet. ale veľmi málo ľudí z nich naozaj buduje aj ten svoj biznis. És az én 17 éves tapasztalatom az, hogy ennek elsősorban az az oka, hogy egy félreértés van a fejükben. Za môjho pôsobenia DXN za tých 17 rokov som zistil, že hlavným dôvodom, prečo to je takto, je to, že to majú trošku pomýlené v rozmýšľaní. A DXN az nem egy MLM cég. DXN nie je typický MLM systém. A DXN az egy biotechnológiai vállalat. DXN je biotechnologický biznis. Tehát saját kutató és fejlesztőbázissal. Má vlastné vzdelávacie a výskumné stredisko. Saját ültetvényekkel. Majú vlastné produkcie produktov, teda základných surovín. És az DXN a termékeit úgy értékesíti, hogy a fogyasztói ajánlják egymásnak. A rozširujú predaj práve na základe toho, že samotní užívateľia medzi sebou rozširujú možnosti toho predaja. Tehát, hogyha elégedett vagy a termékkel, akkor elmondod másnak is.
Čiže to znamená v podstate, že keď ste spokojní s produktami, ktoré užívate, porozprávate o tom ostatným. Én 17 évvel ezelőtt azért csatlakoztam a DXN-hez, mert volt ganodermás kávé. Ja som sa pred 17 rokmi pridal do DXN preto, lebo mali v ponuke kávu s ganodermou. Természetesen tudom, hogy a ganoderma, a spirulina és a morinzia sokkal fontosabb, mint a kávé. Samozrejme, je mi jasné, že ganoderma, spirulina, morinzy sú oveľa dôležitejšie zo zdravotného hľadiska než samotná tá káva s ganodermou. De a kávé az a legegyszerűbb termék. Ale káva je najjednoduchší produkt, ktorý viete aj ďalej podať. Ugye, hogyha valakinek azt mondom, hogy kávé, mindenki tudja, hogy mi az. Lebo keď niekomu poviem, že káva, tak každému je jasné, o čom hovorím. Ha valakinek azt mondom, hogy morinzia, akkor csak kérdéseket generál. Keď niekomu poviem, že morinzy, tak väčšinou ma obsypú otázkami. Okay? Tehát mindenki tudja, hogy mi az, hogy kávé. Takže každý vie, čo je káva. A legtöbben azok ugye kávéfogyasztók. Väčšina ľudí pije kávu. És ami a legfontosabb, mindenkinek nagyon sok kávéfogyasztó ismerőse van. A ešte dôležitejšie je to, že každý má strašne veľa známych vo svojom okruhu, ktorí tiež pijú kávu. Ha nekem ízlik ez a kávé, akkor elmondom másoknak is. Takže keď mne chutí táto káva, tak poviem o tom aj ostatným. Nem azért, mert üzletet akarok építeni, hanem azért, mert meg akarom osztani velük azt, hogy nekem ez jó. A nie kvôli tomu, že chcem budovať svoj obchod, svoj biznis, ale za to, že sa chcem s nimi podeliť o to, že toto je dobré a mne to chutí a chcem, aby aj oni to pili. Hogyha ezt a kávét a boltban, a polcon találtam volna, akkor is elmondtam volna az ismerőseimnek, barátaimnak, hogy ez valóban jó nekem. Aj keby som bol túto kávu našiel niekde v obchode na poličke a chutí mi, tak tiež porozprávam ostatným o tom, že mi chutí a pobudnem ich k tomu, aby tiež to pili. Itt viszont még jutalékot is kapok utána. Ale tu samozrejme ešte aj zarobiť na tom môžem. Tehát a legfontosabb az, hogy jól érezd magad ebben az üzletben. Élvezd, amit csinálsz. Čiže najdôležitejšie v tomto obchode je to, aby ste si to užili a aby ste naozaj mali z toho radosť. Én az elmúlt 17 évben soha nem beszéltem a ganodermáról. Za tých 17 rokov som nikdy nerozprával o ganoderme. Soha nem beszéltem a spirulináról. Nikdy som nerozprával o spiruline. Soha nem beszéltem arról, hogy mennyi pénzt lehet itt keresni. Ani o tom, že koľko sa tu dá zarobiť. Ennek egyszerű oka van. Je to z jednoduchého dôvodu, Mert én nem szeretek ezekről beszélni. len kvôli tomu, že o tom nerád rozprávam. Igen, egyszerű. Én nem élvezem ezt csinálni, ezt a részét csinálni. Nerád robím túto časť tohto obchodu. Én a kávéról szoktam beszélni. Ja najradšej rozprávam o káve. Meg maximum a szapparról. Szappanul? Igen. A prípadne ešte o mydle. Ugyanis, hogyha valaki azt mondja, hogy ő nem kávézik, Čiže keď niekto povie, že nepije kávu, akkor azt feltételezem, hogy azért valószínűleg mosakszik. vtedy predpokladám, že aspoň sa umýva. Oké? Tehát én mindig arról beszéltem, hogy én mit látok ebben lehetőséget. Takže vždy rozprávam o tom, že aké možnosti vidím v tomto. Ha te szeretsz beszélni a ganodermáról, beszélj ganodermáról. Ak je medzi vami taký, kto rád rozpráva o ganoderme, nech sa páči, kľudne. A lényeg az, hogy akivel beszélsz, azt lássa rajtad, hogy te élvezed ezt, amit csinálsz. Dôležité je, aby ten, s kým sa rozprávaš, videl, že si to naozaj užívaš, o čom rozprávaš. Ilyen egyszerű. Také je to jednoduché. Tehát, hogyha szeretnél ezzel pénzt keresni, Čiže ak máte záujem trošku aj zarobiť na tomto, akkor találd ki, hogy hogyan szeretnéd, vymyslíte si, že ako by ste to chceli és tedd föl magadnak a kérdést, hogy jól érzed-e magad abban a szituációban, ahogy csinálnod kell. a opýtajte sa sami seba, či sa cítite pohodlne, dobre v tom, ako to chcete urobiť. Ahhoz, hogy eredményes legyél egy ilyen jellegű üzletben, tisztába kell lenned néhány alapvető dologgal. Na to, aby ste sa cítili pohodlne v takomto biznise, tak potrebujete mať jasno v niekoľkých veciach. Az első az, hogy tudnod kell, hogy mi jár az emberek fejébe. V prvom rade je to o tom, že čo si iní ľudia myslia, čo majú v hlave. Teljesen mindegy, hogy te miről beszélsz, Je jedno, o čom rozprávaš ty. az emberek többségének a következő dolgok járnak a fejébe. Väčšina ľudí myslí práve na niečo iné, na následovné. Next slide, please. Az egyik az, hogy hol van a kockázatom. Čiže niektorí rozmýšľajú práve nad tým, že aké je tam riziko.
ez az, ami mindig a fejében van. Toto je stále to, čo mu buní v hlave. Okay. Ugye üzleti szempontból ebben az üzletben nincsen rizikó. Z hľadiska obchodného v tomto biznise nie je v podstate žiadne riziko. Nem kell semmit beleinvestálni az embereknek, nincs szükség az ő pénzükre. Nemusíte vôbec investovať do toho na začiatku. Nem tudnak pénzt veszíteni. Nestratíte na začiatku žiadne peniaze. Tehát ezt el kell nekik mondani, mert ez mindenkinek a fejében ott van. Toto vždy treba zdôrazniť a povedať, lebo nad tým mnohí rozmýšľajú, že aké riziko ma čaká v začiatku nejakého biznisu. Ja azt szoktam mondani, hogy egy rizikó van, hogyha kimarad belőle. Ha kimarad belőle, ha nem. Jediným rizikom je to, keď nerozbehnete ten biznis. Next please. Okay. Következő dolog ugye az, hogy működik ez a dolog. Ďalšia otázka v mnohých hlavách je, že či to vôbec funguje. Ugye, mi lelkesen beszélünk ezeknek a termékeknek a hatásairól, de hogy működik-e? Oduševnene rozprávame o týchto produktoch, ale často ľuďom vrtá v hlave, že či to naozaj tak funguje. Ezzel kapcsolatban két dolgot szoktam csak elmondani. V spojitosti s týmto zvyknem povedať dve veci. Az egyik az, hogy ez a cég ez nem most kezdte. Prvá vec je to, že táto firma nie teraz začala, 32 éve foglalkozik ezzel. Ale už buduje firmu 32 rokov. Je a világ legnagyobb ganoderma termelővállalata. Je na svete najväčšou firmou, ktorá produkuje ganodermu. A világ legnagyobb spirulina termelővállalata. Svetovo najväčšia produkcia spiruliny. És több mint 19 millió regisztrált fogyasztója van a világon. A majú viac než 19 miliónov užívateľov produktov. Tehát, hogyha valami nem működik, akkor az nem tud létezni 32 évig, meg nem tud 19 millió embert megszólítani. Čo dáva samozrejme jasne najavo, že keby to nefungovalo, tak nevedia fungovať 32 rokov a neoslovia vyše 19 miliónov užívateľov. De ami ennél is fontosabb, ugye a második dolog, hogy igazából a történet csak arról szól, hogy az illető hajlandó-e kipróbálni vagy sem. Ale samozrejme, najdôležitejším v tomto celom je to, že ten, s kým rozprávate, má záujem to začať a vyskúšať, alebo nie. Ugye? Azt szoktam mondani, hogy én hihetetlen szerencsés helyzetben vagyok. Zvyknem povedať, že mám veľké šťastie. Mert azt mondhatom, hogy nincs szükség arra, hogy bárki nekem higgyen. Lebo vždy poviem, nie je dôležité, aby mne niekto veril. Csak próbálja ki, és higgyen a saját tapasztalatának. Stačí, keď to vyskúša a uvidí sám na vlastnej koži. Valaki kipróbálja a kávét, és csak ezt a kávét vissza, néhány hét után működni fog neki. Ako napríklad, keď niekto vyskúša tú kávu a niekoľko týždňov ju bude piť, tak určite si uvedomí, že čo všetko tá káva mu spôsobila. Szóval nem kérdés, hogy ez működik-e vagy sem. Čiže tam nie je ani otázka, či to vôbec funguje, alebo nie. És ugye itt vagyunk 17 éve, és hihetetlen gyógyulásokat láttunk. A som teda v tomto biznise už 17 rokov a boli sme svedkami fantastických ozdravení. Okay. És akkor nézzük a harmadik dolgot, amivel ugye tisztába kell lenned. A tretím takým dôležitým momentom je, ami talán a legfontosabb dolog az emberek gondolkodásnál, čo je snáď asi najdôležitejšie v rozmýšľaní ľudí, hogy tudom-e én csinálni. Že či to vôbec viem robiť. Tehát a legtöbben azért nem kezdik el, mert ők már eldöntik azt, hogy hát én erre nem vagyok képes. Väčšina ľudí práve, že už sami dopredu sa rozhodnú o tom, že oni nie sú schopní to urobiť. És ez igazából, ahogy mondtam, csak egy egyszerű dolog, hogy van egy pozitív terméktapasztalatom, és ezt elmondom másnak. A pritom celý ten systém je taký jednoduchý, že poznám jeden pozitívny produkt, ktorý viem, že funguje a stačí o ňom porozprávať ostatní. És ezt mindenki tudja csinálni, mindenki csinálja minden nap függetlenül attól, hogy ez most egy üzleti lehetőség vagy sem. A to vie každý spraviť, každý deň, bez toho, či vie dopredu, že z toho bude nový nejaký biznis alebo nie. Elégedett vagyok egy termékre vagy egy szolgáltatásra, azt elmondom másnak. Keď som spokojný s hociakým produktom alebo s nejakou službou, tak to len proste poviem ďalším a odporúčim. Tehát egy nagyon egyszerű dologról beszélünk. Hovoríme o veľmi jednoduchej veci. És mégis akkor miért nem működik ez mindenkinek? A napriek tomu, prečo to teda nefunguje u každého? Ennek egy nagyon egyszerű oka van. To má veľmi jednoduchý dôvod. Mert a rendelkezésre álló időt
azt nem megfelelően használják fel. A to, že čas, ktorý je k dispozícii, nepoužijú efektívne. Tehát én biztos vagyok abban, hogy nem én vagyok a legügyesebb ebben. Som presvedčený o tom, že nie som ja ten najšikovnejší v tomto obchode. De azért lettünk sokkal gyorsabban sikeresebbek a családommal, a feleségemmel, mint mások, mert a rendelkezésünkre álló időt sokkal hatékonyabban használtuk föl. A napriek tomu teda, že sa nepovažujem za najšikovnejšieho, napriek tomu ja aj s mojou rodinou sme dosiahli tento výsledok, kam sme sa dopracovali práve kvôli tomu, že sme vedeli ten čas, ktorý na to máme k dispozícii, správne využiť. Ugye nagyon sokan, járom a világot, és nagyon sokan jönnek hozzám, hogy hát én csinálom, de nem működik, segíts. Chodím veľa po svete a mnohí sa ma pýtajú alebo mi hovoria, že robím to, ale nejde mi to. Poraď mi, ako to. És azt szoktam mondani, hogy hát nem tudok segíteni. A ja väčšinou odpoviem, no neviem ti pomôcť. Nem tudok segíteni, mert amit kér, az túl általános. Neviem ti pomôcť, lebo hodnota tohto je príliš jednoduchá, všeobecná. Nagyon szeretnék segíteni, ezért van egy kérésem. Veľmi rád by som ti pomohol a preto mám k tebe jednu prosbu. Jöjjön vissza egy hét múlva, és mondja el, hogy mi történt az előző héten. Vráťte sa ku mne o týždeň a porozprávajte mi, čo ste za ten týždeň spravili. És hogyha elmondja, akkor tudok segíteni. A keď mi vie porozprávať, tak potom viem aj pomôcť. Tudjátok, mi történik? Az emberek nem jönnek vissza egy hét múlva, mert egy hét múlva rájöttek, hogy nem történt semmi az előző héten. Viete, čo sa asi stane? O týždeň nikto nepríde späť, lebo za ten týždeň nič nespravili. Tehát, hogyha például te úgy gondolod, hogy csinálod ezt az üzletet, Čiže napríklad, keď si myslíte, že robíte tento biznis és nem vagy elégedett a jelenlegi jövedelmeddel, a nie si spokojný s príjmom aktuálnym, akkor nézz el a naptáradról, hogy mi történt a múlt héten. tak si pozrite spätne váš kalendár, že čo ste všetko preto spravili za ten minulý týždeň. És akkor mindenféle segítség nélkül tudni fogod, hogy miért annyi jutalékot. A práve preto hneď zistíte, že prečo máte taký príjem, aký máte. Én soha nem adok el semmit. Ja nič nikdy nepredám. Ez nem egy értékesítés. Toto nie je predajný. Én azt szoktam mondani, mi az információ megosztási üzletben vagyunk. Információt osztunk meg. Ja vždy hovorím, že ja vlastne robím biznis na základe zdieľania informácií. Tehát arról beszélek, hogy szerintem miért jó ez az üzlet nekem. A o tom rozprávam, že prečo je tento biznis dobrý pre mňa. Miért jó ez a termék nekem. Prečo je ten produkt dobrý pre mňa. Én nem vagyok orvos, nem vagyok természetgyógyász, nem akarom megmondani, hogy miért jó neked. Nie som lekár, nie som zdravotník a preto nemôžem povedať, že prečo to bude dobré pre teba. Tehát a kérdés az, hogy az elmúlt héten hány embernek mondtad el azt az üzletet. Otázka je to, že za posledný týždeň koľkým ľuďom si povedal o tomto produkte. Ugye? Ugye az egyik gát az, hogyha nem szeretnéd elmondani. Jediným problémom je môže byť to, keď to nechceš povedať. De ugye ezzel már túl vagyunk, mert ezzel kezdtem, hogy megtalálod azt a módot, amiről szeretnél beszélni. Ale to by sme už mali mať prekonané, keďže tým som začal, že musíte si nájsť svoj systém, ako to chcete spraviť. Ugye a következő lépés csak az, hogy előveszed a naptáradat, Ďalším krokom je práve to, že si pozriete do svojho kalendára és beírod azt, hogy mikor akarsz foglalkozni DXN-nel. a zapíšete si do ňoho, kedy chcete ten čas venovať tomu, aby ste hovorili o DXN. Ugye? Beírod, és azt mondod, hogyha ez kész vagy ezzel, hogy akkor ehhez senki nem nyúlhat hozzá, mert ez a te jövőd, ez a te üzleti időd. Musíš byť presvedčený o tom, že keď si toto popíšeš do toho kalendára, tak to ti nikto nevezme, nezmení, lebo toto je tvoj cieľ, takto sa chceš tomu DXN venovať. Ugye, hogyha meg vagy ezzel és ránézel, akkor tedd föl magadnak a kérdést, hogy hát ez elég számomra ez az idő. Keď si to takto popíšete, tak ešte zvážte, porozmýšľate nad tým, stačí to, keď sa tomu budem venovať toľko, koľko som si zapísal? Hogyha úgy látod, hogy ez nem elég számodra, akkor ugye meg kell növelni. Keď si myslíte, že to nestačí, tak treba ten čas rozšíriť. Ugye két opciód arra, hogy megnöveld. Máš dve možnosti na to, aby ste si, ako si to zvýšiť. Áttervezel minden más programot, ami nem fontos, későbbre.
preložíte si treba iný program, ktorý nie je pre vás až taký dôležitý na iný termín, mert több időben szeretnéd csinálni ezt az üzletet, lebo by ste sa chceli venovať viacej tomuto biznisu. ha eljutsz erre a szintre, hogy oké, mindent átütemeztél, mindent elhalasztottál, de még mindig úgy érzed, hogy kevés, akkor csak egy opciód van. A keď už si myslíte, že všetko ste už tak zariadili v tom kalendári, že už nič iné neviete tam spraviť, tak už máte iba jednu jedinú možnosť. Ugye, a kevesebb alvás. Menej spať. Tehát ugye, hogyha csak naponta 1 órával, vagy akár 2 órával kevesebbet alszol, akkor az ugye 30-60 óra egy hónapban. Keď aj len o hodinu alebo o 2 menej budete v danom dni spať, tak za ten mesiac to je navyše 30 hodín a viac. Majd alszol akkor, amikor már sok pénzt keresel. Ty spí sa potom, keď už budeš mať dosť príjmu. Én megmondom össze, hogy nem tudok aludni minden nap ebéd után. Napríklad ja musím úprimne priznať, že ja neviem spať po obede, De ennek az az oka elsősorban, hogy nem vagyok elég fáradt. ale to je hlavne kvôli tomu, že nie som asi dostatočne unavený. De amikor elkezdtem az üzletet, akkor hajnali 4-kor, 5-kor keltem, Ale keď som začal tento biznis robiť, tak som vstával o 4. o 5. ráno és este 8 órakor, 9 órakor még webkonferenciákat tartottam. a ešte večer okolo 8. 9. som ešte stále bol na webkonferenciách. Okay? Nyilvánvalóan ahhoz, hogy sikeres legyél ebbe az üzletbe, nem kell webkonferenciákat tartani, Samozrejme, na to, aby ste boli šikovní a úspešní v tomto obchode, tak nemusíte robiť webkonferencie, nem kell hajnalba kelni, nemusíte stávať nad ránom, de minél több emberrel kell megosztani ezt a lehetőséget. ale treba čím sa zdieľať túto možnosť s čím väčším množstvom ľudí. Hoztam nektek egy folyamatábrát, úgymond, Ukážem vám jednu takú tabulku, ami nagyon egyszerűen és egyértelműen bemutatja, hogy hol hibáznak az emberek. ktorá vám jednoznačne ukáže, kde ľudia najčastejšie robia chyby. Ugye, valaki beregisztrál be az üzletbe, akkor általában 2 oka van. Keď niekoho zaregistrujete do toho obchodu, Ugye azt mondja, hogy akar üzletet építeni, vagy nem akar. má dve možnosti. Buď chce budovať svoj obchod, alebo nie. Én most nem akarok foglalkozni azokkal, akik azt mondják, hogy nem akarnak, semmi gond ezzel, ez is egy döntés. No, s tými sa nejdem zaoberať, ktorí sa rozhodnú, že nechcú. Samozrejme, to je v ich právomoci, rozhodli sa tak. Ugye, fókuszáljunk arra, hogy akik azt mondják, hogy igen, én akarok üzletet építeni, akarok ezzel pénzt keresni. Zameriame sa na tých, ktorí povedia áno, chcem budovať svoj obchod a chcem s tým zarobiť nejaké peniaze. Őnekik 2 lehetőségük van, Tí majú dve možnosti, vagy valós, vagy alibi munkát végeznek. buď robia riadnu prácu, alebo len alibistickú. Én azt látom, hogy az emberek többsége azért nem keres pénzt, mert alibi munkát végez. Ja vidím tak situáciu, že väčšina ľudí začne robiť len alibistickú prácu. Ugye az egyik ilyen tipikus ilyen alibi munka, Jednou takou typickou alibistickou druhom práce je, amikor valaki azt mondja, hogy hát én online építem az üzletet, keď niekto povie, že ja si budujem svoj obchod online és ugye fölmegy a Facebookra mondjuk, és egész nap azt nézi, hogy mások mit csinálnak. a ide na Facebook a pozerá, že čo všetko robia ostatní. Vagy a tipikus, amikor valaki még tanulni akar, még mielőtt elkezdi. Alebo také iné typické je, že chce niekto sa učiť predtým, než všetko rozbehne. Ahhoz semmilyen tudás nem kell, hogy azt mondjam, hogy nekem ízlik ez a kávé. K tomu netreba žiadne vzdelanie, aby ste povedali, že mne chutí táto káva. Oké? Tehát nézzük akkor, hogy működik az a valós munkavégzés. Takže pozrieme sa na to, že ako vyzerá tá skutočná práca. Tehát ugye emlékezzünk vissza ugye a naptárra, ahol be volt írva, hogy mennyi időnk van a DX-re. Keď si spomenieme spätne na ten kalendár, že koľko času budem venovať tomu DX-e, Ebből 90%-nak információ megosztásnak kell lenni. 90% z toho času musí byť vyťažené na zdieľanie informácií. Tehát új embereknek mondom el, hogy milyen jó ez a kávé, vagy a ganodár, vagy bármi, ahogy én szeretném csinálni. Čiže novým ľuďom porozprávam o tom, že ako dobrá je káva, aká je ganoderma a že chcem to robiť. És csak 10% az önfejlesztés. A len 10% toho času venujem na vlastné vzdelávanie. Ha ez az arány más, akkor az alibi munka, ilyen egyszerű. Ak je pomer opačný alebo iný, tak v podstate je to už len tá alibistická práca. Aztán, hogyha valaki ezt csinálja rendesen, akkor előbb-utóbb lesz neki egy csapata, lesznek vásárlói,
lesznek alatt olyan emberek, akik üzletet akarnak építeni. Ak sa tomu niekto bude venovať riadne, tak s tým percentom 90-10, tak bude budovať svoju sieť, nájde nových ľudí, ktorí budú používať a nakupovať tie produkty. És itt követik el a legtöbben a legnagyobb hibát. Takže tu nastáva najčastejšie tá najväčšia chyba. Hogy a limitált üzleti idejüket olyan emberekkel töltik, akik majd benn vannak az üzletben, de úgy nem akarnak üzletet építeni. Že vo svojej sieti alebo stretávajú teda takých ľudí, ktorí síce začnú používať tie produkty, ale nemajú záujem budovať svoj biznis. Tehát a szabálya az, hogy amíg nem jutsz el arra a jövedelmi szintre, amit magadnak kitűztél, jedným zo zásad, ktoré treba si uvedomiť, je, že kým sa nedostanete na tú úroveň príjmu, ktorú ste si vytýčili ako cieľ, addig minimum 70% az információ megosztás, tak minimálne 70% času musíte venovať na zdieľanie informácií, 20% a csapatok támogatása, 20% času na podporu tvojho tímu és 10% a tanulás. a 10% venujem na vzdelávanie vlastné. A másnál az arány az alibi munka. Ak je zase pomer úplne iný, tak to už zase zasahuje len do tej alibistickej časti práce. Tehát lehet, hogy ezt nehéz innen most elképzelni, de ez egy nagyon komoly üzleti lehetőség. Možno je to v tomto momente pre vás ťažké si predstaviť, ale toto je naozaj veľmi dôležitý moment začatia budovať si svoj biznis. Jó néhány olyan üzletépítőt ismerek világon, aki a DXN üzletből 50 vagy akár 100 000 eurót keres havonta. Poznám veľmi veľa takých DXN firme, ktorí na celom svete, ktorí mesačne zarobia 50 až 100 000. Ugyanezekkel a termékekkel dolgoznak, ugyanezekkel a termékekkel, ugyanezzel a marketing tervvel. Robia presne s týmito istými produktami, s tým istým marketingovým plánom. És nem az számít, hogy honnan jön valaki, hogy hány éves, hogy milyen háttér rendelkezik, hanem hogy az idejét hogy használja fel. A vôbec nezáleží na tom, koľko má rokov, odkiaľ prichádza, z akého prostredia. Podstatou je to, koľko času venuje danej. Lehet, hogy most arra gondolsz, hogy oké, ez így nagyon szép, de az a 20 meg az a 10% az neked kevés. Možno si poviete, že áno, toto vyzerá veľmi dobre, ale tých 10 a 20% je pre vás veľmi málo. Next slide, please. Ezért létrehoztam egy YouTube csatornát. A preto som vytvoril jeden kanál YouTubeový. Ez több mint 12 évvel ezelőtt. Už viac ako 12 rokov funguje. És ezen a YouTube csatornán most már közel 500 tréning videó van fönt. A na tomto YouTube kanáli už existuje vyše 500 videí. 18 nyelven. V 18 jazykoch. Ezt a mai előadást is rögzítem, és néhány napon belül elérhető lesz a YouTube csatornámon. Aj dnešnú prezentáciu som zaznamenával a o niekoľko dní bude tiež pridaná do tých videí. És hogyha te ezt letöltöd, vagy egyszerűen csak föltöltöd a saját csatornádra, vagy egyszerűen csak megosztod, akkor már neked nem kell elmondanod ezeket a dolgokat, hogyha ez számodra szimpatikus, nem csak egyszerűen megosztod, és a videó, az én videóm dolgozik helyetted. A keď sa vám bude páčiť táto prezentácia, tak nemusíte už vy vlastne nič iné spraviť, len si toto video stiahnuť a zdieľať ďalej. Čiže nemusíte vy vytvárať nič nové. Tehát például jön egy új érdeklődő, čiže napríklad príde nejaký nový záujemca és azt mondja, hogy oké, én el akarok ezzel komolyan kezdeni foglalkozni, a povie vám, že naozaj by som sa chcel vážne s týmto začať zaoberať. akkor azt mondja, hogy oké, akkor itt van a 6 órás tartképzés, hallgass ezt meg, és minden benne van. Tak môžete povedať, že fajn, tu máte na tomto YouTube, máte vzdelávacie videá, 6 hodín a môžete si to pozrieť a skúste začať obchod. Nekem ez 1 perc, copy-paste, tehát máshol is beilleszt. Je to veľmi rýchla práca pre vás, stačí skopírovať a priložiť to do svojej siete alebo už priamo tomu človeku. És azt mondom neki, hogy ha megnézted, akkor gyere vissza. A poviem mu, že keď si to pozrel, tak potom sa vráť. Az emberek többsége soha nem jön vissza. Väčšina ľudí sa nevráti. De ez nekem nem probléma. Pre mňa to nie je problém. Mert több szabad időm van másokkal. Lebo môžem ten čas venovať ďalším ľuďom. Okay. Tehát, hogyha szimpatikus,
te is használhatod ezt a YouTube csatornát. Takže ak vám je to sympatické a viete to využiť, tak môžete kľudne použiť tento kanál YouTubeový. Le tudod tölteni, föl tudod tölteni a saját helyedre, hogyha akarod, vagy innen, meg tudod osztani bárkivel. Môžete to priamo odtiaľto zdieľať, alebo to stiahnuť na svoj YouTubeový kanál, alebo niekde inde a zdieľať to s vašimi ľuďmi. Mivel nagyon sok szabadidőm van, Vďaka tomuto mám veľa voľného času. mindig keresem magamnak a problémákat, A rád vyhľadávam problémy, ktoré potrebujem riešiť. és mindig azon gondolkozok, hogy hogyan lehetne hatékonyabban építeni ezt az üzletet. A vždy rozmýšľam nad tým, ako sa dá lepšie využiť tento obchod. 17 évvel ezelőtt, amikor elkezdtük ebben az üzletet építeni, akkor nem voltak okos telefonok. Pred 17 rokmi, keď sme začali tento biznis tvoriť, tak vtedy ešte neboli tie smartfóny, ktoré existujú dnes. Nem volt Facebook, TikTok, Instagram. Nebol Facebook, TikTok ani Instagram. Teljesen másképp működött a világ. Úplne ináč fungoval celý svet, samozrejme. Viszont most mindenkinek kortól függetlenül ott van a zsebében az okos telefon. Ale teraz už každý má volačku, smartfón, bez ohľadu na vek. És hogyha, ugye, amikor elkezdtem ebben az üzlettel foglalkozni, akkor ugye föltettem magamnak, hogy mindig azt mondtam, hogy mindenkinek rengeteg kávéfogyasztó ismerőse van. Na začiatku vždy som hovoril, že samozrejme každý má veľa kamarátov, priateľov, známych, ktorí tiež pijú kávu. Tehát igazából ugye a piac korlátlan. Čiže možnosti v tomto obchode sú bez limitu. Tehát, hogyha azon gondolkozol, hogy kivel hozd meg ezt a lehetőséget, akkor ugye arra gondolj, hogy hányan ember van, akiről tudod, hogy kávézik. Keď uvažuješ nad tým, že komu každému vieš toto povedať, aby vyskúšal tú kávu, tak nemáte vlastne žiadne obmedzenia. Vagy hányan ember van, akiről sejtett, hogy mosakszik. Lebo viete, že poznáte veľa ľudí, ktorí pijú kávu alebo sa umývajú. Nie? És rájössz, hogy a piac korlátlan. Čiže zistíte, že ten obchod je naozaj bezlimitný. Ma azt kell, hogy mondjam, hogy a kávéfogyasztók és a mosokodóknál is van egy nagyobb tábor, akik még többen vannak. Musím povedať podľa svojich skúseností, že popri ľuďoch, ktorí pijú kávu alebo sa umývajú, je ešte jedna väčšia skupina ľudí. Ők az okostelefon tulajdonosok. Sú to vlastníci smartfónov. Okay. Tehát arra gondoltam, hogy ha egy olyan rendszer áll rendelkezésre, ami lehetőséget ad arra, hogy minden okostelefon tulajdonos nagyon egyszerűen pénzt tudjon ezzel keresni, akkor az egy jó dolog lehet. Rozmýšľal som nad tým, že keď toto zariadenie vám umožní alebo umožní niekomu zarábať peniaze, tak je to veľká možnosť. Ezért aztán hosszú éveken győzködtem dr. Rimet, hogy hát kellene egy professzionális rendszer a DXN-nek. Tak som v posledných rokoch sa snažil presvedčiť doktora Lima, že DXN potrebuje nejaký profesionálny online systém. És aztán ezt végül sikert vonalázta is 2,5 évvel ezelőtt igen mondott. A konečne pred 2,5 rokmi povedal áno tomuto nápadu. És azt mondta, hogy szabad kezet ad nekem. A dal mi voľnú ruku. És elkezdhetek fejleszteni a DXN számára egy új online rendszert. A môžem vybudovať pre DXN nový online systém. És egyetlen egy kritérium volt, hogy ezt Malajzia alkalmazottakkal kell megtennem. A jediné kritérium, ktoré som mal, podmienku teda, bola tá, že musím to vytvoriť v Malajzii. Tehát kb. 2 évvel ezelőtt teljesen nulláról elkezdtem építeni egy új osztályt a DXN-nél. Čiže pred 2 rokmi, úplne od nuly, som začal budovať jedno oddelenie v Malajzii z DXN. Amit úgymond New Way Networking, tehát új út a üzletépítésben neveztünk el. Ktoré sme nazvali New Way, čiže nová cesta na budovanie networkingu, čiže sieťovanie. Nem volt egyszerű. Nebolo to jednoduché. De ma már ez a rendszer működik. Ale dnes už tento systém funguje. És épp ma reggel jutott el egy olyan szintre, a práve dnes ráno sa dostal na takú úroveň, hogy igazából most már csak a fordítási sebességen múlik az, hogy mikor lesz ez elérhető Szlovákiában, Csehországban, illetve a többi európai országban. A teraz už naozaj záleží na tom, že ako rýchlo sa toto všetko bude prekladať do jednotlivých jazykov štátov, aby mohli tieto systémy začať fungovať všade. Ugye
Jelenleg a DXN tagjainak a többsége, azt lehet mondani, hogy 50 pluszos életkorban. Dá sa povedať, že väčšina účastníkov, alebo teda zapojených do DXN je vekovo 50 plus. Ugye ennek egy nagyon egyszerű oka van, számunkra sokkal értékesebb a termék. Čo naozaj pre nás znamená, že pre nás je dôležitá kvalita tých produktov. Ugye egy fiatal szervezet bármilyen mennyiségű szemetet be tud fogadni, még nem fogja éhezni. Lebo mladý organizmus samozrejme môže do svojho tela vložiť koľkokoľvek aj nezdravých vecí, tak to zvládne. Viszont ugye a fiatalokat meg elsősorban a mobiltelefonon keresztül lehet elérni. Ale práve mladých vieme zastihnúť cez telefóny. Úgyhogy befejezésül néhány gondolatot szeretnék elmondani, hogy milyen lehetőségek lesznek, vagy illetve már vannak jelenlegi számokra. Čiže na záver by som vám chcel ukázať, že aké možnosti tohto nového systému nám ponúkajú. Yeah? Next time, please. Először is, ami már számodra is elérhető, létrehoztunk egy videóportált, ami a dxnvideos.com címen érhető el. V prvom rade, ktoré už všetci aj viete využiť, je videoportál. Tehát, hogyha fölmész erre a portálra, akkor nagyon sok videót találsz már itt. Čiže keď sa dostanete na tento portál, tak už tam nájdete veľa videí. Ezek kifejezetten a közösségi médiára lettek kialakítva. Sú cez médiá sociálne vytvorené. Tehát ezek ilyen álló formátumok. Také klasické, stabilné formáty videí. Ez most már ilyen, nem tudom, 8-9 nyelven. Tie už bežia na zhruba 8-9 jazykoch aktuálne. Szlovákul és cseh nyelvön még nincs, de ez csak rajtatok múlik, illetve a helyi menedzsment, hogy mikor lesz. Po slovensky, po česky zatiaľ ešte nie sú, ale závisí to jedine na našom manažmente DXN miestnom, že kedy to preložíme. De angol videókat már most is le tudtok tölteni. Ale po anglicky samozrejme už sú videá. És minden videót személyre tudtok szabni, föl tudjátok tölteni a saját fotótokat és elérhetőségeteket, és a rendszer egy új videót generál nektek. A všetky tieto videá si môžete prispôsobiť na vlastné potreby, čiže môžete si tam zadať vlastné meno, svoje údaje, DXN a budú vaše personálne vlastne. Tehát ez egy olyan eszköz, ami helyette dolgozik. Čiže to je taká služba, ktorá pracuje za vás. Ha te nem szeretnél beszélni a Ganodermáról, čiže keď napríklad nechcete rozprávať o Ganoderme, akkor ott van Dr. Lim, hogy beszél helyetted. tak doktor Lim bude za vás rozprávať. Okay. Próbáld ki, ma este is nézd meg. Takže dnes večer môžete sa nalogovať na tú platformu a vyskúšať. Okay, tehát itt vannak nagyon sok videó van, lehet keresni, tehát nagyon egyszerűen el lehet igazodni rajta. Tu vidíte niekoľko príkladov tých videí, veľmi ľahko sa v tom zorientujete. Én most nem akarom itt részletesen elmondani, de nagyon egyszerűen működik. Toto sú podrobnosti, ktoré nemusíme teraz preberať, ale je to veľmi jednoduché. To je to zosobnenie si, či si viete tam zadať vaše Videó végén meno. így megjelennéknek a saját adataid. A na konci, keď to všetko tam zadáte, tak vám to ukáže takúto možnosť, že tam budete vy, vaše foto a spustí sa vám to video. Nem tudsz rajta semmit elrontani, nem tetszik, csinálsz újat. Korlátlan csinálhatsz és teljesen ingyenes. Nič na tom neviete pokaziť, ak sa vám to nebude páčiť, ako ste to vytvorili, môžete to zahodiť a znovu si vytvoriť nové. Okay. Következő a DXN-nek az élő livestreamje. Ďalší je DXN livestream, čiže naživo prenos. Egy nagyon rövid történetet szeretnék elmesélni Tu nektek. poviem krátky príbeh. 17 évvel ezelőtt én Kuala Lumpurba csatlakoztam a DXN-hez. Pred 17 rokmi som sa pridal do DXN v Kuala Lumpur. Tehát vettem egy repülőjegyet és megkerestem a céget. Kúpil som si letenku a išiel som pohľadať túto firmu. Mert ugye utána néztem a weboldalának és láttam, hogy ez nekem egy nagy lehetőség a kávé miatt. Lebo som našiel túto stránku na online a videl som, že toto mi dáva veľkú možnosť, keďže tam sa hovorilo o káve. De 17 évvel ezelőtt volt egy kis gond, Pred 17 rokmi bol taký menší problém, és a taxisofőr nem találta meg a DXN irodáját. že taxikár nenašiel kanceláriu DXN, Mert egy olyan kicsi iroda volt. lebo bola tak malá. Egy ilyen iparterületen volt egy ilyen hosszú sorban álltak az irodák, és volt egy picike egy DXN oda Kuala Lumpurban.
vo veľkom Kuala Lumpur na jednej uličke bola sieť rôznych kancelárií a jednou z nich bola malá DXN kancelária. 17 évvel később, O 17 rokov neskôr, čiže dnes, akkor a irodája van a cégnek, hogy amikor valaki repül Kuala Lumpur felé, akkor már repülőből látja. Dnes má DXN takú veľkú kanceláriu, že niekto, kto letí do Kuala Lumpur, už z lietadla vidí tú plochu celej tej kancelárie a celého toho priestoru. Amikor megyünk Kuala Lumpur felé az autópályán, több kilométerről látszik, mert az egyik fal az egy LED fal, az egyik, nem tudom, 10-valány emelet, az teljesen LED, és ott éjszaka videók mennek rajta. Keď idete po diaľnici, už sa blížite teda tým smerom, tak už z diaľky vidno tú kanceláriu, lebo jedna stena tej budovy je 17 metrov vysoká a sú to samé LED žiarovky a neustále tam idú nejaké videó. Szóval ez már nem egy ötlet, nem egy terv, ez már egy tény. Čiže toto nie je len plán, nie je to nápad, ale to už je skutočnosť. Ugye tény az, hogy a DXN-nek egyre több gyára van, ami a stabilitást jelenti. A samozrejme aj to je dôležité, že DXN má stále viac a viac výrobní a stredisk, ktoré sa rozmnožujú trokčovek. Szállodái vannak a DXN-nek, ahol a tagok töltetnek el időt. Majú vlastné hotely, v ktorých členovia DXN môžu stráviť svoj čas. Magánszigete van a DXN-nek Malajziában. Má vlastný ostrov DXN. És ugye hát van egy elég komoly privát jetje is. A má aj vlastné lietadlo. Ugye, és aki eléri a krónamoszodó szintet, az utazhat ezzel a jettel. Ak to dosiahne úroveň Crown Ambassador, tak môže letieť takýmto lietadlom. Nekem eddig kétszer volt lehetőségem vele utazni hosszabb úton, kétszer hosszabb úton. Aj László už dvakrát letel týmto privátnym jetom. Egyszer Dubajból mentem Marokkóba, egyszer pedig Kuala Lumpurba. Raz z Dubaja do Marokka a raz do Kuala Lumpur. Meg lehet szokni. Dá sa na to zvyknúť. Okay. Létrehoztunk egy ilyen live streamet, itt 24 órán keresztül láthatod élőben az épületet, több kamerálásból. Na tomto priamo prenose, livestream, vidno non-stop celý ten areál DXN. Tehát fölmész a YouTube-ra és beírod, hogy DXN Cyberville, ugye ez az épület neve livestream, akkor ezt megnézheted, hogy éppen most ott ugye közel évfél van. Keď na ten YouTube kanál sa zahlásite, tak vidíte stále non-stop ísť túto kameru živú a vidíte, pohľadáte si DXN Cyberville, čo je názov teda toho strediska, tak to môžete takto vidieť. Beszélni egy fontosabb dologról, next please. Yeah. Teraz trošku dôležitejšia vec je. Ilyen pillanatban már 5 országban működik a DXN Shop applikáció. Už v 5 krajinách aktuálne funguje DXN Shop, čiže obchod. Magyarországon, Görögországban, Romániában. Maďarsko, Grécko, Rumunsko. Illetve az Emirátusokban és Szaúd-Arábiában. Szaúdskej Arábii a v Emirátoch. És néhány képet megszűz. És ezen az applikáción keresztül néhány kattintással el tudod végezni a megrendelésed. A cez túto aplikáciu, cez mobil, tablet a tak, niekoľkými klikmi si vieš objednať tovary. Bízunk benne, hogy Szlovákiában is részükről nincs akadálya, minél hamarabb bezünkködjön. A veríme, že aj tu na Slovensku a v Čechách bude možnosť čo najskôr túto aplikáciu tiež používať. Ma már szoftveresen bármi megoldható. V dnešnej dobe cez softvery už je všeličo dosiahnuteľné. És ezt az applikációt üzletépítők tervezték. Túto aplikáciu vybudovali samotní budovatelia obchodov. DXN vásárlók. Aj samotní nákupcovia DXN. Tehát úgy lehet kialakítva, hogy ez a legoptimálisabb legyen a vásárlásra. Takže vytvorili to tak, aby to bolo čo najoptimálnejšie pre možnosti nákupu. És ennél is, tehát nagyon sok kiegészítő funkció van. Je tam veľa doplnkových vecí, ktoré sa dajú využiť. Tudsz adni csoportos megrendelést. Dá sa aj skupinové objednávky robiť. De ami a legfontosabb, azt gondolom, A
Ale čo je najdôležitejšie podľa mňa? Amit vasárnap fogunk tesztüzemmel elindítani Magyarországon. Čo práve v nedeľu budeme skúšať z Maďarska. Egy hét múlva pedig Görögországban. A o týždeň v Grécku. De most már technikai akadály nincs, hogy ez itt Szlovákiában is elinduljon. Ale dúfame, že teda aj na Slovensku sa to čo najskôr Ez rozvíde. egy olyan weboldalrendszer, To je taká webová stránka alebo systém, ami teljesen személyre tud szabni. čo sa úplne dá prispôsobiť na osobu. Te állíthatod benn egy úgynevezett ilyen minta adatbázisból, hogy milyen képek jelenjenek meg ott, milyen termékekről. Čiže z nejakej databázy vzorkovej si vy viete nastaviť, aké obrázky chcete, čo všetko tam chcete mať. És ennek mind egyedi linkje van, ami a sajátod. A všetky majú jedinečnú linku, teda prepojenie, ktoré si vy privlastníte ako. És akár teljesen magadat el is tudod rejteni, tehát nem is szerepelsz ott. A sám seba sa tam môžete aj utajiť, že nemusíte tam byť ani figurovať. De bárkivel megosztod ezeket a linkeket, ők nem tudnak máshova csak alád regisztrálni. Csak alád hozzád regisztrálni. Čiže tým, ktorým toto posuniete, zdieľate, tak tí sa jedine do vašej skupiny vedia zaregistrovať. És bárki beregisztrál, bárki terméket vásárol, az is mind hozzád kerül. A ktokoľvek si takto kúpi aj nejaký produkt, tak sa dostane do vašej línie. Úgy, hogy neked ezzel semmi dolgod nincs, csak a linket kell megosztani, mert mindent a helyi iroda menedzsel. Takže nič iné nemusíte robiť, len zdieľať ten link, to prepojenie a všetko sa pod vás pekne samostatne zaradí. Van egy nagyon egyszerű admin felület, ahol mindenféle számítógépes tudás nélkül mindent meg tud csinálni. Má to veľmi jednoduchú administratívu, na ktorú nepotrebujete žiadne špeciálne počítačové zručnosti. És mindent látsz, hogy mi történt a weboldaladon. A všetko vidíte, že čo sa tam odohralo na tej webovej stránke. Okay. És ezek, amik készen vannak jelenleg. A toto, čo je hotové aktuálne. És még egy dolog lesz hamarosan. A čo skoro ešte bude niečo nové? A DXN-nek az új üzleti brandje, üzleti márkája DXN Plus. Nová biznis, nové biznis logo, hej, DXN Plus. Ami tulajdonképpen egy kommunikációs csatorna lesz a vezetők és a tagok között. Čo bude komunikačná linka medzi vedúcimi a líniami. Rengeteg olyan funkcióval, ami a te munkádat támogatja. S množstvom takých funkcií, ktoré vám pomôžu a podporia vašu prácu. Úgyhogy én röviden ennyit szerettem volna mondani. Čiže v stručnosti by som chcel toto povedať. Ugye, akik szeretnének velem inni a Morincit és a következő videóba belekerülni, akkor erre azt hiszem, hogy most van lehetőség. Tí, ktorí chcú so mnou spolu piť Morinci, tak teraz bude na to možnosť. Next one, please. Next one. Úgyhogy én mindenkinek nagyon sok sikert kívánok. Takže všetkým želám veľmi veľa úspechov. És azt kívánom, hogy a rendelkezésre álló időtöket azt hatékonyan használjátok ki. A želám všetkým, aby ste ten čas, ktorý máte k dispozícii, čo najefektívnejšie využívali. Lehet, hogy most úgy látod, hogy ez csak egy üzlet. Možno teraz vidíte len tak, že je to možnosť na obchod. Én is azt hittem 17 évvel ezelőtt. Aj ja som si to pred 17 rokmi tak myslel. De most már sokkal inkább egy küldetésnek gondolom. Ale teraz to už považujem skôr za také poslanie. Mert a pénznél, amit ezzel az üzlettel keresünk, sokkal értékesebb. Lebo popri peniazoch, ktoré tu vieme zarobiť, je oveľa dôležitejšie. Az a hála. Je to tá vďaka. Amit azoktól kapunk, akikkel megosztottuk ezt az információt. Ktorá sa k nám dostane od tých, s ktorými sme zdieľali tieto informácie. Köszönöm szépen. Ďakujem veľmi pekne.